mai bemutatón a méheknek a csodálatos világáról fogunk beszélni. Mindenki hallott már, hogy létezik méhecske, ugye? Igen. Igen. Vannak, akiknek vannak otthon méhészek is, szülők, nagyszülők, szomszédok, keresztapa, koma, ugye? Na nyújtsa fel a kezét, aki ismer valaki méhész. Na bravo. Ez majdnem mindenki ismer. Jó. Én valamit egyezünk. Bravo. Bravo. Na. Figyelj. Egyezünk meg valamit. Nem szóltok bele, amikor én mondok, csak ha kérdezek, és az feláll, akit felszólítok. Jó? Ha van olyan, hogy többen tudjátok a feleletet, akkor majd másképp fogjuk a választ eltenni. Jó? Rendben? Jelentkezel, és ha szólítlak, akkor felállsz. Ha nem szólítlak, akkor nem szólsz egy szó sem. Rendben? Na, a méhek csodálatos világ. Most, tudtátok-e azt, hogy egy kanál méz elég ahhoz, hogy 24 órán át életben tartson egy ember? Szóval egy kanál mézben annyi minden vitamin, ásványi anyag és energia van, hogy egy kanálka mézet megeszel, és egész nap nem kell egyél semmi más, és túl bírod élni a nap. És lesz erőd, lesz koncentrációd, és lát, hogy éhes leszel, de kibírod a napot. Tovább, hogy a világ egyik első érméjén egy még szimbóluma volt. Szóval ez azt jelenti, hogy régen, nagyon-nagyon régen, amikor nem voltak még se telefonok, komputerok, semmi, már akkor is az emberek méhészkedtek és használták a mézet és a méhéknek a terméket. Hogy a méz élő enzimeket tartalmaz. Szóval a mézben vannak élő, apró olyan enzimek, mikroorganizmusok, amik élnek, és mint őket meg csak azt nem is tudjuk. Ezt majd tovább fogjátok tanulni, mikor Zoli tanár biológia órán ilyesmiről fog beszélni. Az alsósok majd 5-től fel, a felsősök már lát tanultak. Na most, hogy a méz olyan anyagokat tartalmaz, amely segíti az agy működését. Mikor tanultak, és azt mondják sokszor, hogy egyen meg egy kocka csokit, és akkor jobban fogsz gondoskodni. De ha csoki helyett mézet eszel, akkor még jobban bízz koncentrálni, és még jobban bízz gondolkozni, és jobban tanulsz. Érthető ez? A méz sokkal jobb, mint a csokoládé, és sokkal egészségesebb. Hogy a méz egyedül képes fenntartani az emberi életet. Szóval, hogyha csak kenyeret ennél minden nap, akkor lebetegednél. Hogyha csak húst ennél minden nap, lebetegednél. Mert valami hiányzik abban. De hogyha mézet ennél minden nap, abban minden benne van, amire a szervezetnek szüksége van, és életbe bír tartani az embert. Szóval nem fog semmi sem hiányozni. Se vitamin, se ásványi anyag, semmi. Hogy a méhek által termelt propolis a természet egyik legerősebb antibiotikum. Azt tudjátok, amikor betegek voltak, és mentek az orvosnéni, az orvosbácsihoz mondják, hogy aha, itt van szirup, itt van orvosság, és ez most antibiotikum. Az egy olyan dolog, ami segít legyőzni azokat a vírusokat, amik megtámadik a szervezetet, és akkor nem kell te injekciót kapni, nem kell szirupot igyal, hogyha a propoliszt használ. Hogy a méznek nincs lejárati ideje. Szóval egy tégli méz elalhat évekig, és akkor is lehet használni. Nem bír tönkrevenni. Érted? De a csokit kibontod, kiteszed, a húst kihagyod, a salátot elfonnyod, azt nem bírod használni. De a mézet évekig lehet használni. Hogy egy méh kevesebb, mint 40 napot él, szóval 40 napot él csak egy méh, legalább 1000 virágot látogat meg életébe, és kevesebb, mint egy teaskanál mézet termel. De neki ez egy életmunka. Szóval 40 napig a méhecske, amikor megszületik, 40 napig él, az élete első szakaszában ápolja a testvéreit, amelyek még nem születtek meg, egy 4-5 napig, akkor egy 2-3 napig őrködik. Itt lássatok, így néz ki egy méhes kaptar, ahol repülnek a méhek és repülnek ki, és akkor ők az őrök nem repülnek ki, hanem ők az őrök itt a bejáratnál, hogy nehogy valami hangya, valami bogár, egér, valami másik rovar megtámadja a kaptart, és ők viselnek gondot arról, hogy ki mehet be a kaptarba, és ki mehet ki. Az a 2-3 nap után, az a méhecske utána
kirepül, az első napokban csak a vizet hordja, mert a méheknek a szükség van vízre, hogy életben maradjanak, és utána kezdi látogatni a virágokat, körülbelül itt, ahogy írja, 1000 virágot, valamelyik méhecske többet, valamelyik kevesebbet, és a virágokról hordják a mézet és a virágot. Érthető? Na most menjünk tovább. Van-e itt valakinek valami kérdése? Egy rövid, tessék. Hogy a virágok, hogy lehet méz? Majd eljutunk oda is, jó? Erre a kérdésre kapsz feleletet, csak a végig. Gyorsan. De hogy virágszerűen a méhek a vizet? Na, azt is majd el fogom mondani, csak várjuk meg a sort. Jó? Na, a következő. A kaptárnak a lakói. Egy méhes kaptárban mik vannak? Méhek. Bravo. De a méhek közt van több fajta méh. Ugye? Micsoda? Egy repült, egy méhecske. Nem méhecske, nem létezik. Jó van a méhecske, csak a virágokra megy, titeket nem van. Na, az első. A méhkirálynő. A kaptárban a méhkirálynőből csak egyetlen egy van. Az körülbelül akkora, mint így a kisúlya. Így, akkor. Lassan. És a méhkirálynőből egy van, ő a kaptárnak a fej. Ő mondja meg a többi méhecskének, hogy mit hordjanak, hogy működjön a kaptár, hogy működjön a kaptár. Ő rakja le a petéket, a petékből az apró kicsike pinduri peték, és abból a többi méhecske etetik azokat, és abból születnek az új méhecskek. A méhkirálynő után van a hímméh, a hare. A hare méh, bocsánat, menjünk vissza. A méhkirálynő, ő ki nem repül, és nem megy virágokra, és nem gyűjt mézet, nem gyűjt virágot, nem gyűjt semmit. Az ő feladata a rendet tartani a kaptárba, és a petéket lerakni, amiből szaporodnak a méhek. Következő jön a hímméh, a hare. A harének az a funkció, a hare méhese nem repül ki a kaptárból, nem hord mézet, nem hord virágot, hanem ők termékenyítik meg a királynőt, és utána pedig melegítik a kis larvákat, a kis méhecskéket a kaptárba. Mikor eljön az ősz, akkor többet már nincs pete, az egész méhecske a heréket kilökik, és kint elpusztulnak, és a télen a kaptárban here méhe nincs. Értem? Csak tavasszal jelennek meg az ujjak. Tovább, és van a munkásméh, amit mindenki lát, mikor lassatuk a virágokon a méhecskéket, ez a munkásméhe, amelyik rengeteget dolgozik, már az előbb soroltam, hogy mikor megszületik, megvan, hogy fokozatosan mi a dolga, és a végén, a 40 nap után ő elpusztul, mert annyit dolgozik, hogy egyszerűen kimerül a szervezete, és hordja a mézet, virágport, vizet, stb. A kaptárba. Menjünk tovább. Van-e kérdés ezekkel kapcsolatban az anya, hare és a munkásméhvel kapcsolatban? De tessék, már jelentkeztél régóta, mondja. Te. Elfelejtettem valamit a királynőről. Mikor a királynő többet nem bír tojástolni, akkor a többi méhecske megöli. De nevelnek újat előtte. Ez igaz, de most nem menjünk olyan messze, jó? Ajde Noé, mondja. De a királyné, és szület még egy királyné, akkor valahány akarja a új mét, vagy a öregre. Mindig az újat, mikor lesz kettő, egy új és egy öreg, akkor a kettő összeverekszik, és mindig az új az erősebb, és mindig az új győz. És akkor megöli az öreget, és megmarad az új. Értem? Egy méhkirálynő az olyan 5 évig élhet. De egy munkásméh csak 40 napig. Értem? Na, hát most menjünk tovább. Na, mit termelnek a méhek? Ugye, mi mondtuk az első, hogy mézet, és mézen kívül termelnek még más is. Menjünk tovább, nézzük. Virág, ugye? A virágból a mézet akkor eszik, amikor tél van, hideg van, ők azért hordják a méhek a mézet, hogy nekik mikor hideg van, és álljon a tél, hogy legyen mit egyenek. Mi méhészek csak azt a mézet vegyük ki a kaptárból, ami többlet, amit nem használnak el a méhek télen. A többit benne kell hagyjuk, hogy a méhcsalád túlélje telek, és hogy jövőre is bírjanak nekünk mézet hozni.
A mézen kívül van a virágpor. A virágport azt még úgy szokták nevezni más néven, hogy méh kenyér. Szóval a virágporban is rengeteg vitamin van, fehérje, már tanultatok, hogy mi az a fehérje, mi a zsír, micsoda, aki nem tanulta, majd fogja. Arra nagyon szükség van, mert avval a virágporral etetik a kis larvákat, mézzel összekeverik, és akkor bírnak kifejlődni az egészséges, erős munkásmélyek, akik sokat bírnak dolgozni, és bírnak mézet fogni, minél többet. Szóval a virágpor is nagyon-nagyon fontos a méz mellett, mert az nélkül nincs élet a kaptalban. Tovább. Viasz. Mi a viasz? Tudja valami? Szofi? Amikor a gyertyát csináljuk, hogy tudjon a gyertyákat csinálni. De most én mutatok nektek valami ma. Itt van egy méhkaptal. Ebben szoktak a méhecskésre. És a méznek van egy ilyen késse, és akkor itt benne vannak a méhek. A méheknek vannak utcák ebben a kaptalban. Így mi kivegyük az egyik utcát, és akkor ez itt viasz. Ez itt viasz. És a méhek így építik maguknak a házat, és a viaszba, lássatok, vannak ilyen kis lukacska. Apró, sok pici luk. És akkor ezekben a lukakban, ezeknek a szobájuk. Minden lukacska egy szoba, úgy képzeljétek el. És akkor a méhanya, azt, amit mutattam, ami van, az ideálban a pici lukba beletojik egy pici larvát, egy nagyon picit, és akkor azért barnultázik meg, mert ebbe a barna részre a méhanya egyszer már belétojt, és megnőttek a méhek, a larvák, és kikeltek, és mikor kikelnek, mindig így kicsit megbarnul a viasz. De utána a méhek ezt bírják használni, és rakják ebbe a mézet, virágport, mindent. Szóval laknak benne, és raktározzák a dolgokat, amik gyűjtenek. A mézet, virágport, propoliszt. A propoliszt az így néz ki, lássátok, itt a kaptár szélén, ez a piros dolog, ez itt a végén. Ők a kaptárt mind behúzza a propolisszal, mert mondtuk antibiotik, védi az emberi testet, különösen a méheket a vírusoktól, és akkor, ha egy vírus megtámadja a kaptárt, nem bírja legyőzni a méheket, mert az egész kaptár, keret, meg minden be van húzva propolisszal, és az megvédi. Tessék szépen! Amikor én néztem egy filmet, akkor láttam, hogy oda bemennek a kis lukakba, és az a szobája. Igen, ezek a kis lukak. Szóval a mézet, mikor ezt megtöltik, akkor mi méhészek itt ezt leszedjük, beejtik egy pörgetőben, megfordul a keret, kifröccsen a méz a pörgetőbe, a szélére lefolyik, és akkor bejön a vödörbe, a téglibe, és úgy jutunk mi mézhez. Na, tovább, mert nincs sok időnk, jó? Majd kérdeztek, propolis, ezt, amit mondtam, a propolis, ami védi a vírusoktól a testet, és a kaptart. Tovább, méhpempő. Méhpempő az egy olyan dolog, hogy minden van benne. A méhpempőt, lássatok, így néz ki a larva, az anya beletojik, és hogyha új anya keletkezzen, azt a larvát a méhek méhpempővel tetik, ma az egy csoda élelem, abban minden van, és azért nő meg az anya olyan nagyra, nagyobb, mint a munkásméhe, mert méhpempővel etetik. Ezt szokták a méhészek, ami fölösleges, ezt szeszedik, és orvosságként használják. Tovább. Hogyan kommunikálnak a méhek? Mit gondoltok? A kutyák ugatnak, ugye? Macskák mit csinálnak? Nyálognak. Kakas mit csinál? Méhecske mit csinál? Zümmög, de nem úgy kommunikál a méhecske. Mit gondoltok, hogy hogy? Hol a videó? A méhek táncolnak. És úgy mondják meg egymásnak, hogy mit akarnak, hogy táncolnak egyet. Nem, hogy mindjárt most talán leengedi a videót, most nagyon figyeltek rá a videóra, nézzétek, hogy táncol a méhecske. Nézd csak, hogy mozog. Csak kicsit rossz a kép. Látod? Így mozog a méhecske, és még kör. Csinál egy kört. Látod? Most lelassítsak, nézd. Mozog. Csinál egy kört. Állíts csak meg.
Na most magyarázzam, még csinált egy kört, és ezzel a tánccal, ez a méhecske talált egy új mezőt, ahol rengeteg virág van, ahol van virágpor és van méz, és akkor ő visszajön a kaptárba, és valahogy meg kell mondja a barátainak, hogy hol van az a mező. És akkor ő áttáncolja a barátainak, hogy azok megfigyelik, és akkor, mikor kirepülnek a kaptárból, tudják, hogy arra a mezőre mennek, nem az ellenkező irányba, ahol már nincs méz, nincs virágpor, hanem pont oda mennek, ahol a társuk megtalálta, felfedezte az új mézelő legányt. Érted? Na most csak indíts tovább. És akkor most nézzétek, hogy hogy. Mutassa az irányt. Kirepülsz, jobbra fordulsz, kirepülsz, balra fordulsz. 90 fok, a naphoz viszonyítva, 90 fokos irányba mész, és úgy találják meg. Látod? Ha a nap itt áll, akkor tudják a naptól jobbra 90 fok, a naptól balra 60 fok. Érted? És akkor visszarepül, és akkor a másik megint letáncolja, és akkor a végén, a nap végére már az egész kaptár oda megy. Érted? Azért, hogyha tesztek ki cukros vizet, vagy valami mézet feloltotok, kitesztek, jön egy méhecske, eltelik egy kis idő, utána még több méhe jön, mert ő visszament a kaptárba, letáncolta a többinek, és mindok azért repülnek oda. Érted? Hogy kell leállítani? Állítsuk. Na, hoppá, mostan. Értsük, hogy beszélgettetek, hogy kommunikálnak a méhek? Táncolnak egymásnak. Hogyan keletkezik a méz? Na, mondd meg! Hogy a méhek összeszedik a virágport és összekeverik. Mivel? Az, amivel leterítik a Na majd én megmondom, jó? Egyeztek, hogy én mondjam meg? Nem tudod. Nem tudod. A virágban nem méz van benne rögtön, hanem a virágban egy olyan dolog van, amit úgy hívnak, hogy nektár. Érted? A nektár az még nem méz. A méhecske rászáll a virágra, van olyan szívószála a száján, amit belenyom, kiszívja a nektárt, és akkor, mikor az a nektár a méhecskének belemegy a hasába, a hasából termel még egy fajta dolgot, amit úgy hívnak, hogy enzim. Az alsósokig még azt nem tudjátok mi, jegyezzük meg úgy, hogy egy dolog, amit úgy neveznek, hogy enzim, ami össze kell keveredjen a nektárral, amit kiszívott a virágból, és akkor keletkezik lassan a méz. De még mindig nincs vége. A méhecske, amikor visszaszáll ahol a nektárról, berepül ide, itt a röplukon, úgy nevezik, hogy röpluk, ezt ki lehet nyitani, kinyitni és bécsutni, itt berepül, és őt már várják azok a méhek, amelyek benn vannak a kaptárban, fiatalok. És akkor a méhecske, amikor nem teszi rögtön azt a nektárt ide, hanem átadja a szájából a másik méhecskének, aki várta a barátját, és az a másik méhecske beszívja a saját gyomrába a nektárt, összekeverik, hozzátesz még enzimet, és akkor az átadja egy harmadiknak, a negyediknek, mindaddig, míg nem lesz elegendő enzim abban a nektárban, hogy méz bírjon lenni. És akkor, mikor ezt mind megcsináltak, akkor teszik ide, ezekbe a sejtekbe, de még mindig nem méz, hanem a méhekkel szeleljék, meleget csinálnak, kipárolog a felesleges víz abból a nektárból, és akkor lesz a méz. Amikor méz lesz, a méhek ugyanúgy viaszból olyan kicsiket pecsétet tesznek minden lukra, és eltartósítik, hogy az a méz elbírjon alni, úgy, ahogy az elején mondtuk, hogy a méz bír évekig alni, csak az a méz bír elalni évekig, amit a méhek végig feldolgoztak és eltartósítottak. Érted? Van-e kérdés ebben valakinek? Na, te még nem kérdez. Mi olyan kocka, amikor készül? Ez? Igen, mi úgy néz ki? Azért, mert természetben ez a 6 szögű alak a legerősebb forma,
az építésbe. Szóval, ez is, hogyha közelről odaadom, fogjátok meg, nézzétek meg, mindenki megszokott fogja, nincsen méhecske rajta. Nézzétek meg, hogy minden olyan lukocska úgy néz ki, ha közelről nézed, mint ott van a képen. Hallod? Na, nem. Van 10 darab. Adott mindenkinek, jut mindenkinek. Na, fogjad, nézed. Na, ki nem kapott sem? Ezt ők építik. Ez ma volt Kaptarba, és a méhecskék építették ki. Szóval ezt a méhecskék építették ki. Megnéztem mindenki? Megnéztem, megtapogattam? Hogy oda Martinra nézem. Na most adjátok, tapogassa meg mindenki, és akkor folytassuk, jó? Add ide most. Igaz, olyan nehéz, hogy úgy emeljük, itt tegyük le. Érdem? Köszönöm. Egy ilyen fiúkba bír lenni 18-20 km. Hogyha tele van egész. Na, tovább. Mézelő növények és mézfajta. Most rengeteg növény van, ami virágzik, ami mézel, de vannak különösen nagyon jó mézelő növények, amelyekből nagyon finom mézet lehet kapni. Az első, ami nagyon jól mézel, nagyon jó illata van, és nagyon finom mézet ad, az az akarc. Mindenki ismeri az akarcfát? Igen. Így néz ki a világ. Az akarcméz az világos színű, sokáig marad folyékony, és gyengébb ízű, nagyon finom. Tovább, napraforgó. Napraforgó méz az erősebb ízű, narancsárga színű, és az is nagyon jól mézel. Tovább, van az olajrepce. Az olajrepce azok a sárga mezők, mikor autóval mentek, és akkor láttak egy nagy táblát, szép, gyönyörű sárga, az az olajrepce. Az is mézel, és annak a méze az ilyen fehér színű, és mikor kipörgessük 2-3 nap múlva már olyan zsírformájú, homogén összetételű méz. Az egyik legegészségesebb, mert a repcének a pólenja a legkvalitétosabb, a legtöbb, ez most jobban a felsősökre vonatkozik, aminokiszelinát tartalmaz, és rengeteg protein. Tovább. A kaptarnak az eleme. De még hozzá akarok tenni, minden virág nagyon fontos, és nagyon fontos, hogy minél több fa legyen, minél több mézelő fa legyen. Mert méhek nélkül nincsen se olajrepce, ha nincs olajrepce, nincsen olaj, ha nincs olaj, nincs mibe sütni a pomfritot, nincs mibe sütni a sniclit, nincs mibe sütni semmi. Ugyanúgy vonatkozik ez a napraforgóra. Ha a méhek nem lennének, a napraforgó nem teremne. Érthető? Igen. Szóval a méhek nélkül nincs élet. Tessék, Dominik, mondjad. Hogyha elszok a kenyeret és rákenjük a mézet, a méz egészséges, de a kenyérben van cukor, akkor az egészséges vagy nem egészséges? Hát félig egészséges, félig nem. De többet ér, hogy a kenyérre mézet kenj, mint hogy nutellát vagy eurókrém. Érted? Na, az a jobbik eset. Na, tessék, most tudom. A mézes meg nagyobb több és cukor van. Hát van olyan, és a mézet tudtak valaki keverni abból. Na, de most azt hagyjuk, menjünk tovább. A kaptarnak az elemei. Na, nézzük, miből áll egy kaptar? A kaptarnak van egy ilyen alsó része, amin van egy ilyen röpluk, itt elől, amit láttok. Itten közlekednek a méhek. Utána vannak ezek a keretek, mikor a méhecske bemén ezen a lukon itt, akkor ők itt bent dolgoznak. Rakják a mézet, nevelik az új méheket, stb. Itt zajlik bent az élet. És utána van egy ilyen
födőrész, amivel a méhészet lefedik, és akkor utána nem hoztam el azt az utolsó elemet, ami a plé födő, amivel lecsukjuk, hogy ne essen bele az eső. A méhész, mikor megnézi, így belenéz, akkor mi van lassuk a méheket, hogy dolgoznak. A méhecskék igen szoktak csípni, a szúrásuk nagyon faj, de Misuta arról mondja, Nákes szokott valamikor fajni, valamikor nem. Igaz-e? Valahogy mondjuk, au, faj, de mit csináljuk? Megsúroljuk, menjünk tovább, és csináljuk. Mikor megszoktuk, akkor már nem dagadunk meg. De, na pont így néz ki. Látod, Misuta arról mit csinál? Megcsíptam. Itt pont. Fölmennek az jó. Mint a rajzfilmben, amikor megtámadnak, akkor futunk minden felé. Táncolás. Befutunk a magyaróbokorba, és egymást lökjük ki be. Az erősebb marad be. Na, ha a méhecske megcsíp valaki, nem kell megijedni. Nagyon-nagyon faj, különösen ha először csíp meg. Nagyon fájdalmas, de a fullankot csak nem szabad megnyomni, megfogni, ha benne marad az kezedbe, hanem csak így a körmöddel elhúzod. Kiveszed belőle, és akkor nem nyomni a többi mérget belé a kezedbe. Érted? Az a lényeg, hogy minél hamarabb lehúzd a fullankot, hogy kevesebb méreg menjen belé, és akkor, hogyha megy és csípod, akkor elveszed egy vöröshagymat, megdörzsölöd, és végig dörzsölöd a háit addig, míg el nem múlik, nem csillapodik a fajra. Jégvel is lehet, bravo vagyunk. De ha kint vagy valahol az erdőben, valahol játszótéren, akkor nincsen jég, akkor csak így bírod dörzsölni. Mikor elmúlt az a fájdalom, utána jön a dagadó. Akkor megdagad a kezed. Attól se kell félni, azt tart 1 vagy 2 napig, tovább nem, és lassan lápad. Mikor lápad, akkor még egy napig viszkál, és utána el is múl. A méhszúrás nagyon egészséges, mert ugyanúgy a méregben vannak ásványi anyagok, ami beleszúr a szervezetbe, és utána a szervezet azt felbír használni. Na, annyian jelentkeztek, hogy azt szólítsam fel, Noémi, téged még nem kérdeztem. Valamikor megcsíp a méhecske, akkor a kőt kell mosni vízzel, és dörzsölni kővel, és elmúl. Úgy és lehet, nem múlik rögtön el, hogy nem történik. Egy kicsit még faj, de utána elmúl. Nézzük, van egy maradkemény valami. Köszönöm a figyelmet. Kriszti, ajde, te még tégedet kérdezem. Tessék, hangosan, mert nem hallik a többiek, hogy mit csinálni. Amikor egyszer megcsípott egy fekete darázs kiskoromba, itt akkor meg volt dagadva. Megdagad így, alig lát a szemedbe. Kérdés? Na, az igazgató néninek. Engedjük, hogy kérdezzek? Na, akkor kérdezz. A mézet vakonallal, vagy fémkanallal kell vonalni? Na, ez régen azért merül fel, még mindig megy ez a kérdés, akkor azt mondják, hogy nem szabad fémkanalok. Régen a fémkanalok az tiszta vas volt. Nem voltak olyan, mint a marma, hogy csinálnak más anyaggal behúzzak. Szóval lehet fémkanallal is, hogyha olyan, hogy van az a húzat rajta prokromból, vagy valami más anyagból, akkor a méznek nem ad. De hogyha egy rozsdás, öreg, tiszta vaskanallal használod, akkor ad a méznek abból a szempontból, hogy tönkre men az ásványi anyagok, a vitaminok tönkre mennek avval az érintkezéssel, mert ott egy kémiai folyamat történik. De legjobb, hogy fakanalat használj, vagy műanyag kanalat. De használhatsz nyugodtan fémkanalat is, mert most már olyan kanalat nem gyártanak, ami ilyesmit idéz elő. Na, tessék! Elpusztulja a méh, hogyha megszúr. Igen, a méhecske, hogyha valakit megszúr, akkor elpusztul. Azért, mert fullankja nem igenyes hegyes, van rajta egy olyan kis kuka. És ő mikor beleszúrja a bőrödbe, az a kuka olyan, mint a horog picézete valami. Láttatok, a horgon van egy ez a pinduri, ami kiáll, ugye? Az azért van, hogyha a hol bekapja, ne ássék ki a szájba. Ugyanúgy néz ki a méhecskének a fullankja. És ő megszúrja, és mikor ő elszáll, akkor kihúzza a belső szárvait a méhecske abból a fullakkal. És utána elpusztul. Igen, a darázs nem pusztul el, a méhecske elpusztul. Na, Noé, kérdezz még egyet. De mikor megszúr egy darázs, azért nem
Azért, mert igényes, és nincs kuka rajta, és sokszor Nem, van ilyen ragadós dolgaink rajta, és akkor elére akarsz, nem tudod ki. Az a méhes kér, darázsé nem volt. Még darázs is megszívva. És a darás harapni. Matej! Te csak az elején szóltál. Na. Amikor egy méhecske megszól, akkor beleragad a fullánkja, mert a fullánk Hát a fullánkon van egy kuka, van egy... van olyan... Igen. És akkor, amikor... Jó, ezt elmagyarázni tovább. Akkor elmagyarázom. Na jó, akkor figyeljetek! Ajde, oldunk még te, és akkor bépáltuk a kérdést, többiek tegyétek le kezeket. És mi, hogyha például benne marad a bőrödben? Benne marad a fullam, az se baj, utána keletkezik egy olyan, mint egy kis pattanás, és akkor csak cek, megnyomod, vagy mint mikor szalka mér a kezedbe, és akkor úgy meggyűlik, megfajdul, tudod, egy kis gányzacskó, és az, amikor cek, megnyomod, kijön az a szalka, és ugyanúgy kijön a fullam. Érted? Nem kell félni, ha benne marad a fullam. Érted? Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, most már a pedagógus úr elfárad, nem bír többet koncentrálni, úgyhogy még fejezzük. Ha még valami érdekel, meg tudtok kérdezni hónap a szünet után. Jó?